Ahogy öregszem, egyre inkább azt hiszem, hogy egy csodálatos regenerációs készség van belénk kódolva. Csak nincs meg az a tudás, amivel ezt kihasználjuk. Lehet, hogy amit szedünk, annak a 70-80-90% a kidobott pénz. Át kéne gondolni azt is, hogy ha egészséges társadalmat akarunk, akkor hogyan lehetne olyan szűrési csomagokat kialakítani, ami mondjuk lehetőséget ad az arra vállalkozónak, hogy újraépítse az életét. Én azért tettem le a hippokrátiszi eskümet, és azért lettem orvos. Nem azért, mert meg akarok valaki gyógyítani, hanem nem engedem beteggé válni. Vannak most olyan nézők, akik rádöbbennek, hogy Atya úristen, egy csomó dolgot fölöslegesen szedtem. Most sokan fel fognak hördülni, de ez a véleményem. A gyenge ember betegen öregszik, az erős egészségesen hal meg. 61 éves vagyok. Én már évtizedekkel ezelőtt döntöttem. Ezt nem bízom a véletlenre. Orvosokkal, szakemberekkel beszélgetek minden hónapban. Tényeket, megoldásokat kérek, nem mellébeszélést, nem vigaszt. Mit kell tennem a mozgásban, a táplálkozásban és az alvásban? Konkrét javaslatokat akarok, amiket holnap már alkalmazhatok. Indul a Győzd le az időt podcast. Csatlakozz, ha elég erős vagy az igazsághoz. Sziasztok! Emlékeztek még a decemberi nyereményjátékunkra? Valaki akkor megnyerte egy teljes havi étrendkiegészítő csomagomat, és azóta van egy közös missziónk az Anybodyval, ami igazából arról szól, hogy ne csak beszéljünk az egészségről, hanem tegyünk is érte. Már csak azért is, mert mostanság sokan vagyunk vitamin és ásványi anyag deficitben, D-vitaminból, magnéziumból, omega-3-ból, főleg ülőmunka, stressz és kevés alvás mellett. De van egy jó hírem a számotokra. Az Anybody elérhetővé tett nektek egy 15%-os kedvezménykupont. A kód LACI15. Ha tehát szeretnétek egy kis plusz támogatást adni a szervezeteteknek, akkor így most ezzel szerintem könnyebb elindulni. Azt még fontos tudnotok, hogy az Anybody termékeit független, akkreditált laborok vizsgálják, és pontosan azt tartalmazzák, ami a címkén szerepel. Jó szívvel ajánlom nektek, én magam is ezt használom jelenleg. És ne felejtsétek a LACI15 kedvezménykódot. Most már kezdhetjük a mai beszélgetést. Helga, nagy szeretettel köszöntelek újfent nálunk. Valamikor az elején voltál. Akkor emlékszem, hogy a mi felütésünk a túlsúly volt, és leginkább étkezésről beszélgettünk veled. Az volt a fő csapás irány. Az a helyzet, hogy ennek a sorozatnak ez az utolsó része. És nagyon sokáig gondolkodtunk, hogy miről beszélgessünk, ki legyen a vendég. És végül is arra jutottunk, hogy te lehetnél a legjobb, te leszel a legjobb, mert azért a magyar mégiscsak addig eszik, amíg koporsóba teszik, és mégiscsak a legfontosabb nekünk az, hogy együnk, nekünk magyaroknak. De most nem elsősorban ételről szeretnék veled beszélni, bár gyönyörűen megterítettél, és biztos majd te behozol sok mindent, hanem arról, ami ömlik ránk. Táplálékkiegészítők, rostok, vitaminok, ásványi anyagok, minden olyan, ami tabletta formájában, szirup formájában bejut. Ezekről szeretném, ha beszélgetnénk, mert nem tudjuk, hogy mit higgyünk el a reklámnak, mi az, ami jó, mi az, ami nem jó. Mindenkinek van egy marékkal. Így van. Alapvetően kell ez nekünk, vagy igazából nagyon jól működik ez a piac, és a reklámok miatt szedjük? Azt gondolom, hogy ha valaki jól képzett, érdeklődő, akkor nagyon kevésre van szüksége. Nagyjából azt látom, hogy vannak ezek a multivitaminok, amikor eladják neked az amerikai álmot, hogy egy kapszulába beletesszük neked a teljes napi adagodat, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez nem igaz. Mert hogy vannak olyan táplálékkiegészítők, akár mondjuk gondoljunk a kreaténra, akár mondjuk a magnéziumba, ami fizikailag nem fér bele egy kapszulába, az az adag, amire neked szükséged van. Nagyon fontos azt is tudni, hogy kinek milyen az igénye. Mert egy átlag ember, akinek van egy kiszámítható életmódja, bemegyek reggel egy irodába, leülök, utána 4-kor felemelem a fenekemet, gyakorlatilag onnan egyenesen lemegyek a parkolóba, beülök a kocsimba, hazamegyek. Teljesen más vitamin és ásványanyag igénye van, mint azoknak, akik mondjuk rendszeresen munka után elmennek edzeni, hétvégén mondjuk egy ultratávot lefutlanak vagy letúráznak. Tehát én azt gondolom, hogy a mai világban ezeket finoman, hangoltan kell beállítani. Ami azt jelenti, hogy ezek mérhetőek. El kell menni laborba, meg lehet mérni minden ásványanyagnak és vitaminnak a szintjét, be lehet állítani, tehát kell kérni orvostól tanácsot a pótlás
típusára, mértékére, hogyanjára, meddig, és utána ezeket vissza kell kontrollálni. És akkor már egy sokkal pontosabb és egy sokkal jobban funkcionáló testről beszélhetünk, hiszen ne felejtsük el azt, hogy noha Magyarországon averzió van azért a vitaminpótlással kapcsolatosan, a tengeren túlon például nagyon nagy problémát jelent inkább a vitaminnak a túladagolása. És össze-vissza szedünk mindenféle táplálékkiegészítőt, mert elmegyünk ide vásárolni, oda vásárolni, bemegyünk a patikába, sőt, még sportolóknál is azt látom, nem két olyan sportoló érkezik hozzám, hogy kaptam innen, onnan, amonnan reprezentációs célból különféle étrendkiegészítőket, és bizony nem nézik át, hogy avval a bevitt napi mennyiséggel, maroknyi kapszulával egyrésztről valóban mennyi és milyen típusú hatóanyag jut a sportolónak, vagy az átlagembernek a szervezetébe, sőt azt sem nézik át, hogy mennyi adalékanyag és vívőanyag. Mert nagyon sokszor látom azt, hogy ha kapszulákban gondolkozunk, vagy leginkább tablettákban gondolkozunk, ott azért az amerikai álomnak ára van, hiszen valahogy a sejtekig el kell juttatnom azt a vitamint, amit én abba belegondoltam. És ez nem minden esetben az egészség megőrzésének a kulcsa. Tehát összességében azt mondom, hogy ha jól akarjuk csinálni, mérjünk, állítsunk fel egy stratégiát, ott fontoljuk meg, hogy milyen formában. Itt előnyben kell részesíteni a szerves formákat. Tehát amikor egy vitamin a kezembe kerül, akkor az első, hogy megnézem, hogy az összetevők milyen formában vannak benne. Tehát nem mindegy, mondjuk egy B12 vitamin esetében, ami jellemzően Magyarországon egy nagyon-nagyon hiányos, alul reprezentált vitamin, nem mindegy, hogy az most cianokobalaminként szerepel, tehát egy szervetlen, rendkívül olcsó és ezáltal szeretett formában, vagy pedig metilkobalaminként, ami egy sokkal hatékonyabban, jobban felszívódó szerves forma. De nagyon sok mindenről ezt majd szerintem beszélgetés közben el fogom mondani, tehát én azt látom, hogy orvosi segítség, illetve nagyon sok utánajárás kell ahhoz, hogy a megfelelő készítményt megtaláljuk. Én arra emlékszem, amikor kisrác voltam, akkor gyakorlatilag nekem apukám legfeljebb C-vitamint adott. Azt a kicsi sárgát. Azt a pici kis sárgát, és igen. Akkor azt úgy pötyögtettük, és akkor ettük. De régen nem is nagyon hallottunk ilyenről. Tehát én nem is tudom, hány éves voltam, talán ilyen 20, de lehet, hogy már 30 valamennyi, amikor először hallottam táplálékkiegészítőkről, többfajta vitaminról. Régen nem kellett? Régen nem kellett. Ez az igazság. Az egyik ok az a talajban keresendő. Tehát én mindig azt szoktam mondani, hogy keresd a forrást. És az elmúlt 60 évben a talajainknak a humusz tartalma jelentősen lecsökkent, konkrétan olvastam már olyan statisztikát is, hogy a 60 évvel ezelőttinek már csak a 30%-a. És itt lép be a táplálék láncba az ásványi anyag és a vitamin. Vagy itt lépnek be azok az anyagok, amitől a táplálékláncban soron következő gazdaszervezet jól vagy rosszul fog fejlődni, és a saját fehérjét, vitaminját, cukrát megtermelni. És ezért van az, hogy KSH adataink vannak arra vonatkozóan, hogy a gyümölcseinknek és a zöldségeinknek az ásványanyag és vitamin tartalma lényegesen kisebb, mint mondjuk 60 évvel ezelőtt. Más volt a konyhatechnológia is. Tehát én a legnagyobb problémának az ultrafeldolgozott élelmiszereknek az elterjedését látom. Természetesen az ember időhiányban szenved, de én még abban a szerencsében részesültem, hogy nekem megtanították, meg példaként megmutatták, hogy ha van egy stratégiám, és egy kicsit előre gondolkozom, és én hetente egyszer mondjuk kimegyek a piacra, akkor össze tudok állítani egy olyan alapvázat, amire mondjuk nincs friss péksüteményem, vagy elfogyott a hús, és azért bemegyek aktuálisan az ABC-be, de az alapokat, vagy egy jó főzeléket, vagy egy jó levest, azt minden további nélkül, extra utánjárás nélkül saját magamnak el tudom készíteni. És ez azért fontos, mert én tudom meghatározni, hogy milyen hőfokon készítek el, milyen fűszereket használok hozzá, használok-e olyan előrekevert fűszerkeverékeket, amiben nagyon sok ízfokozó van, nagyon sok stabilizátor, nagyon sok emulgátor, ami megváltoztatja az ételnek a velem való kapcsolatát, meg a bélflórámmal való kapcsolatát. És akkor innentől kezdve egy nagyon-nagyon szerteágazó témához értünk el,
Mert hogy a problémát azt ebben látom, hogy az ultrafeldolgozott élelmiszer alacsony érték, nagyon nagy kockázat árán. És ugye ennek az elsődleges támadási felületét úgy hívják, hogy bélfal. És hogyha a bélfalam nem működik jól, mert irritálva van, akkor onnantól kezdve az összes többi, amit megpróbálok bevinni, akár makrotápanyagokról, akár vitaminokról van szó, az már nem tud megfelelő módon felszívódni. Tehát nagyon sok olyan betegem van, aki jön hozzám, levesszük a vérét, látom, hogy D-vitamin hiányos, cink hiányos, magnézium hiányos, és akkor azt mondja, hogy tehát doktornő, én rendszeresen napi szinten becsületesen szedem ezeket, megnéztem, utána jártam, szerves formában van benne a hatóanyag, megfelelő mennyiségben, figyelek arra, hogy az étkezéshez milyen viszonyban szedem be ezeket a szereket, mégis miért vagyok én vitaminhiányos? Hát az egyik magyarázat az ez. A másik magyarázat pedig maga az a fajta probléma, hogy a növényeinkkel, állatainkkal és az állattartással, meg az agráriummal kapcsolatosan nagyon sok vegyszer kerül be a testünkbe. És ennek a legfőbb problematikáját én a májban látom. A májban van egy olyan rendszer, amit úgy hívunk, hogy citokrom P450-es rendszer, ami például írtó fontos a D-vitaminnak az aktiválásához. Tehát amikor ugye D-vitamin pótlásról beszélünk, az mi prohormonokat, tehát egy D-vitamin előanyagot, kolekalciferolt veszünk meg tabletta formájában, de jobb, hogyha olajos kapszula vagy csepp formájában vesszük ezt meg. És a probléma az, hogy ahhoz, hogy ő valóban aktív anyagát tudjon alakulni a testünkben, a májban és a vesében egy biokémiai folyamat zajlik rá. És hogyha blokkolom azt a rendszert, aki ezt a folyamatot csinálja, akkor már rögtön ott van a D-vitamin hiány. És ugye a D-vitamin az egyik legfontosabb hormon a testünkben, hiszen mindenhol van D-vitamin receptor. Tehát mentális funkció, hangulatszabályozás, legyen bennem kellő szerotonin vagy dopamin, a csontjaim állapota, az immunrendszerem működése, amikor ugye kórokozókkal szemben küzdök, elsődlegesen mondjuk az úgynevezett T-sejtek, azok, akik felveszik a küzdelmet első vonalban a kórokozóval szemben. Ha D-vitamin hiányos vagyok, vagy egyáltalán nem is moccam meg a T-sejt, vagy pedig későn és lassan, gyengébben működik. Tehát az immunrendszerem kevésbé aktívan tud védekezni. És ezek csak főbb szemelvények a D-vitamin sokoldalú működéséről. Ugye a szív- és érrendszert is védi. Az érfalainkat védi. Az agyunkat védi. És nagyon fontos probléma, hogy ha nem tudom megfelelő mennyiségben, mert pedig Magyarország ugye a földrajzi helyzetéből adódóan egy olyan területen fekszik, ahol késő ősztől kora tavaszig a napsugárzásnak a dőlésszöge az olyan, hogy én nem tudok magamnak napsütés útján saját magamnak előállítani D-vitamint. Tehát tavasszal a hozzám forduló betegeknek a 99% a D-vitamin hiányos. És akkor megváltozott az életmódunk például. Tehát ilyen csodálatos irodákban töltjük a napunk nagy részét, ki sem megyünk a természetbe, és arról nem is beszélve, hogy ugye megnőtt a napsugárzásnak a káros sugarainak az aránya. Magyarán bekenjük magunkat valamilyen fényvédő faktorszámú naptejjel, ami szintén csökkenti a bőrön keresztüli D-vitamin képzésnek a lehetőségét. Azt mondod, hogy a mai zöldségek, gyümölcsök már nem tudják azt, amit a régiek. Az egész, az valamennyi táplálékunkra igaz ez. Gyakorlatilag azt vettem el abból, amit mondtál, hogy már kevesebbet adnak nekünk, kevesebbet tudunk elvenni belőle, mint mondjuk 50 évvel ezelőtt. Éppen. Ez azt jelenti, hogy szükségszerű, hogy szedjünk vitamint és táplálékkiegészítőt? Vagy ez ennyire nem egyértelmű? Ismersz engem, én makacs vagyok. Én továbbra is azt állítom, hogy ahogy az imént mondtam, keresd meg a forrást, keresd meg a termelőt. Mert én nagyon-nagyon őszintén örülök annak, hogy nagyon sok olyan fiatal gazdálkodó van, aki keresi azokat a megoldási lehetőségeket, amivel ezek a hiányok helyreállíthatóvá válnak. Bármelyik dietetikai tankönyvet megnézed, mindenhol, most egy csúnya angol szó fog következni, food first. Tehát először próbáld meg megoldani étkezés útján.
mert ez a legtermészetesebb és a legkomplexebb. És ez működött valamikor. Keressük meg inkább azt az okot, hogy most miért nem működik, és állítsuk helyre. Mert a hosszú távú fenntarthatóság tekintetében én meg vagyok róla győződve, hogy ez lesz a megoldás, nem pedig a táplálék kiegészítő. Oké, de azért a mai világunk szerintem nem erre felé halad. Tehát ez az urbanizáció, ez a világnak ez a fajta gyorsulása, az nem arra felé halad, hogy mindenki megtermelje magának. Én igyekszem, meg most azon vagyok, de szerintem nem erre felé haladunk. Ez kétségtelen tény, viszont azt gondolom, hogy nagyon sok olyan platform létezik, ami erre lehetőséget teremt neked. Tehát vannak olyan egyesületek, meg vannak olyan kisebb önsegélyező csoportok, ahol te megtalálhatod magadnak a saját lakóhelyed 60 kilométeres körzetében azokat a termelőket, aki ezt megcsinálja, vagy megtermeli neked. És ez borzasztó fontos, mert ez egy szimbiotikus kapcsolat. Ha én megveszem tőle, akkor ő tovább fogja csinálni. Viszont, hogyha lustaságból bemegyek az első szupermarketbe, és azt mondom, hogy na jó, most elfelejtettem leadni a rendelésemet, onnantól kezdve ő nem fog megélni. Tehát én azt gondolom, hogy egy okosan és belátó módon működő társadalom igenis összefog, mert az fog túlélni. Nem az, amivel engem meg fognak etetni. És ugye én is nagyon sokáig időhiánnyal küzdöttem, most is küzdök, de mégis most vettem egy nagy levegőt, és visszanyúltam a régi gyökereimhez, és én például betettem 2 hatalmas magaságyást a kertembe, ömlik a paradicsom 3 hete, gyönyörű szép paprikáim vannak, kísérletezem édesköménnyel, kísérletezem articsókával, tapasztalok, mert hogy a biológiai növényvédelem elképesztően zseniális, tehát fulvósavval locsolok, lombtrágyaként is tökéletesen működik. Nekem nem tetves a paradicsomom. Tehát elképesztő sokat lehet tanulni, és az ember rájön arra, hogy teljesen megváltozik az étkezéshez való hozzáállása. Hiszen lássuk be, amit megveszek, és be van csomagolva, és nekem nem kell melózni érte, akkor onnantól kezdve kicsit nagyvonalúban viseltetek iránta. Tehát mekkora veszteségekkel számolhatunk, amikor bemegyünk az ABC-be. Mert egyszerűen, egy kicsit penészes, egy kicsit megváltozott a színe, puff, kidobjuk. De ezért emberek dolgoztak, meg állatok haltak meg. Észrevesszük, ha valamiből kevesebb van bennünk? Mármint vitaminra gondolok természetesen, tehát vannak tüneteink? Vannak. Mondasz példát, hogy veszem észre, hogy nekem valamiből kevesebb van a szervezetemben? Nagyon fontos példa, hogy fogékonyabb vagy fertőzésekkel szemben például. Sprödebbé válik a bőr, durvábbá, vagy nehezebben gyógyulnak a sebeid, vagy hullik a hajad, törik a körmöd, vagy... Ezek milyen vitamin hiányára utalnak? Ugye lehet ez cink, lehet ez C-vitamin, lehet ez vashiány, ide tartoznak a B-vitaminok. Tehát azt kell tudni, hogy egy-egy tünetből még azt nem fogom neked tudni megmondani, hogy akkor te most C-vitamin hiányos. Vagy van egy pár ilyen, tehát mint olyan vérzik a fogények, kiesik a fogad, skorbut, de ez nagyon ritka. Tehát eddig azért a mai világban nem illik hagyni elmenni a beteget, de azt tudom megállapítani, hogy hozzám fordultál segítségért, a tüneteid alapján én ásványanyag és vitaminhiányra gyanakszom, nézzük meg tételesen, hogy mely lehet az. És ez is De ez mindig vérvétel. És ez mindig innentől kezdve már vérvétel. Így van. Mert hogy objektivizálni kell. Tehát tudnom kell, hogy ez csak egy enyhe deficit, vagy egy valós és markáns hiány. Mert nem ugyanazzal a ritmussal, nem ugyanazzal a töltési dózissal fogom neked a terápiás javaslatomat megtenni. Az előbb említetted a D-t. Igen. Mi az, ami még legalább olyan fontos, mint az? Tehát mik azok az alapvitaminok, amik nélkül gyakorlatilag életképtelen a testünk? Ha a magyar táplálkozási szokásokat veszem figyelembe, a legnagyobb hiányt én még az omega-3 olajokban látom. Tehát ezek nagyon-nagyon-nagyon fontos zsírsavak, amit sajnos Magyarországon azért szenvedünk el hiányként, mert hogy nem eszünk halat. Igen. És azért hoztam ide nagyon sok példát arra vonatkozóan, hogy hogyan lehet ezt mégis pótolni, mert régen ez nem volt probléma. Tehát régen a Tisza mentén ott voltak a jégvermek, fogták, beletették, állandóan szinteztették. Bajai halászlénk van.
olyan ételeink van, rácponty. Tehát az egész gasztronómia arról szól, hogy valami megint megváltozott, mert egy ideig működött, és az ideig nem jelentett ez problémát, most meg hirtelenjében a feldolgozott élelmiszereknek köszönhetően, meg a rossz étkezési szokásoknak köszönhetően hirtelen senki nem szeret halat enni. A másik nagy probléma az, hogy hogyan tudom beszerezni, meg természetesen az is problémát jelent, hogy milyen az ára. De a jó hír az, hogy halfogyasztással megfelelő mennyiségben, és itt nem extrém példákról beszélünk, tehát 100-150 grammokról beszélünk, heti adagokat tudunk lefedni. Tehát, hogyha hetente legalább 2 alkalommal megfelelő formában, akár lazacként, akár makrélaként, akár tőkehal máj formájában, akár szardiniaként. Ezek konzervek, ugye? Bocsánat, amiket így van, ezek konzervek. Természetesen mindenhol azért preferálni kell a frisset. De ez is megoldás lehet. De ez is egy tökéletes megoldás. Mert ma már azért a technológia lehetővé teszi, hogy megtaláljuk a megfelelő forrást. Ugye például, hogyha a Szardiniában gondolkozunk, én nagyon szeretem a Szardiniát. Ő ugye a tápláléklánc elején van. Mert ugye mindenki azt mondja, hogy de hát azért nem eszem tengeri halat, mert mikroműanyag szennyezettség, meg nehéz fépszennyezettség, higany, az nem is egészséges, akkor inkább nem is foglalkozom a témával. És ez nem igaz. Tehát, hogyha megint használom a fejemet, és megpróbálok rendszerben gondolkozni, akkor azt mondhatom, hogy az a Szardinia, az ott a tápláléklánc elején van. Ő csak plankton teszik. Cserébe viszont ugye nagyon fontos az, hogy az omega-3 családon belül, ugye az EPA és a DEA szint, az mekkora. És hogyha megfordítok mondjuk egy ilyen dobozt, akkor itt fel van tüntetve, hogy 100 g elfogyasztásával gyakorlatilag fedezni tudom az előírt és bevitt omega-3 mennyiséget. Akkor miért kell nekem ehhez kapszula? És ez gyakorlatilag annyi, olyan arányban nincsen adalékanyag, mert ugye a másik nagy probléma, hogy ami bekerül a vitamin bizniszbe, ott azért fontos azt tudni, hogy az, ami a dobozon fel van tüntetve, mondjuk 1000 mg halolajat tartalmaz, ott rögtön kontrollálnom kell, hogy miből mennyi. És meg kell fordítanom a dobozt, és meg kell néznem, hogy az EPA, a DHA és más egyéb olajoknak milyen az aránya. Mondjuk egy prémium terméknél egy olyan aránnyal kell számolnunk, hogy az EPA mondjuk 500 mg, a DHA mondjuk 250 mg, tehát 750 mg az 1000-ből, tehát úgy nagyjából 70%. Viszont a legtöbb készítménynél ennél jóval kevesebbet látok, és ott van adalékként mondjuk a napraforgó olaj, ami azért nem jó, mert az omega-6 tartalomnak az aránynak az eltolásával már egy gyulladáskeltő helyzetet teremtünk a saját testünkben. És a másik nagyon fontos dolog, hogy itt is azt kell megnézni, hogy milyen formában van jelen. Mert hogyha ő triglicerid formában tartalmazza ezeket a zsírokat, a szerves forma sokkal jobban hasznosul. Ha etilészter, vagyis egy szervetlen forma, na az az, ami avasodik. Az az, ami ha beveszed, akkor utána, hogyha esetleg böfögsz, akkor az a kellemetlen, fura, ilyen halszagú illat jön ki az embernek a gyomrából. És ugye az is nagyon fontos, hogy nem feltétlenül kell abban gondolkozni, hogy nekem ezt ennem kell. Én gyerekkoromban ugye cukormájolajat kaptam a nagymamámtól. Igen. Nem láttam, hogy mi ez most, hogy befordítod, igen. Így van, és felbecsülhetetlen érték. Ugye ő azért van sötétített üvegben, mert nagyon érzékenyek ezek a zsírsavak a fényre és a hőre. És ugye védenem kell az oxidációtól, vagyis ha kinyitom az üveget, és ez az avas illat megcsap, akkor abban a pillanatban őt javasolt kidobni, mert akkor inkább ártok vele, hogyha én ezt elfogyasztom. E-vitamint szoktak még beletenni ezekbe a termékekbe, mint antioxidáns, tehát avval tudom az avasságot kivédeni, ugye a lejárati időn belül, de nagyon egyszerű trükk az is, hogyha mégis kapszula mellett döntök, hogy vágd szét a kapszulát, és szagold meg, mi van benne. Hogyha annak fura avas íze van, akkor dobd ki. Magnézium? Nagyon fontos. Ugye keveset alszunk, stresszelünk, nincsenek jó relaxációs technikáink, nagyon sokat sportolunk például, vagy
nem szívódik fel, mert ugye mi az, amikor bemegyek a patikába, mi az az első készítmény, amit általában javasolni szoktak, és egy elég erőteljes marketingje van, egy magnézium-oxid tartalmú termék, ami például a gasztroenterológiában hashajtásra használatos. Tehát vastagbél tükrözés előtti előkészítése kiváló, de magnéziumpótlásra kevésbé. És itt is azt szoktam mondani, hogy mi a cél. Egy általános univerzális magnézium terméket keresgélek, akkor a citrát formákat javaslom. Nagyon régen, amikor még a természetes vizeket ittuk, kútvizet, vagy karstvizeket, és akkor még volt hóminsav, meg volt fulvósav a vizeinkben, ott a keletképződés kapcsán még jobban tudott hasznosulni a magnézium. Sokkal jobban felszívódott. Ez ma már úgy oldható meg, hogy külön fulvósavat adok ahhoz a vízhez, amivel például a magnéziumot beveszem, hogyha mondjuk az egy almasavhoz kötött magnézium malát forma, garantáltan a legjobb biológiai hasznosulást fogjuk tudni vele elérni. És a malátot azért szeretem, mert az az izmoknak a magnéziumja. Legyen szó vázizomról, legyen szó szívizomról. Tehát sportolók használják. Hogyha az agyamat és a kognitív funkcióimat szeretném támogatni, akkor részint az L-treonátot szoktam javasolni, részint pedig a glicinhez kötött magnézium-bizglicinátot. Tehát ha valakinek alvászavara van, vagy nagyon-nagyon feszült, ugye a menedzser típusú leginkább férfiak felveszik az állarcot, befeszülnek, a faszcia az teljesen... Kemény vagyok. Így van, teljesen ráfeszül a testükre, zseniálisan lehet egy olyan relaxált állapotot provokálni a bizglicináttal, ami egy sokkal hatékonyabb regenerációs alvást fog nekik biztosítani. Tehát itt nagyon fontos a timing, nagyon fontos az, hogy mivel, tehát milyen környezetben, itt a kelátképzés és a fulvósav hatása felkiáltójel, mert ugye a fulvósav még nagyon fontos a májnak az imént említett citokrom P450-es rendszerének a működéséhez. Ugye ott a legfőbb problémát a mai világban a glifozátnak, a gyomírtószernek a negatív hatása jelenti. Tehát lehet védekezni, csak tudjunk róla, és tegyünk érte. Ebből a 3-ból létezik túladagolás? Túl tudjuk adagolni? Tehát tudunk kárt okozni? D-vitaminból lehet. Magnéziumból előbb jön a mellékhatás sem, mint hogy fatális, tehát mondjuk életveszélyes ritmuszavar. Mi a mellékhatása? Hasmenést okoz. Hasmenés. Tehát ahogy a magnézium oxidot hashajtásra használjuk, a nagyon nagy dózisú vagy meggondolatlan magnézium utánpótlással lehet hasmenést és magnézium túladagolást okozni. Bár itt is hozzáteszem, hogy nagyon fontos az, hogy milyen környezetben. Tehát én például pár héttel ezelőtt megcsináltam egy teljesítménytúrát, ugye 70 kilométert végiggyalogoltam egy 1700-as szintkülönbséggel. Az igen, gratulálok. Ott én óránként toltam a magnéziumot, mert különben nem tudtam volna tovább menni. Tehát, hogyha extrém felhasználásban vagy, tanuld meg magadhoz adaptálni azt a magnézium mennyiséget. Ezt érzi az ember? Tehát amikor egy extrém ilyen teljesítményt próbál véghez vinni, akkor ezt hogy érzem? Mondtad, hogy óránként vetted be. Mit érzek, hogy kell? Merevszik a lábad. Merevszik a láb. Tehát az izomgörcs, a tónusnak a megváltozása, én már megtanultam természetesen, tehát ez egy tanulás. Én nekem is voltak nem sikerült versenyeim, nem sikerült próbatételeim, ahol saját káromon megtanultam azt, hogy mi az az érzés, amikor innom kell, mi az az érzés, amikor magnéziumot kell lennem, mi az érzés, amikor C-vitamint kell vennem. És azt gondolom, hogy ezt meg lehet tanítani. Hoztál még nagyon sok mindent, muszáj, hogy ezeket lelőjük, mert közben lehet, hogy a nézőink látják, és beszélni és nem kell tudják, róla. hogy mi. És nem tudják, hogy mi az. Mik azok a kis makocskák, innen nem látom jól. Fontos az, hogy a magyar étkezésnek a másik nagy hiányossága a rostbevitel. Nagyon sokat beszélgetek a betegeimmel arról, amikor hozzám fordulnak, hogy addig, ameddig velem nem beszéltek, milyen típusú étrendet folytattak. És én nagyon szomorúan tapasztalom azt, hogy általában valamilyen tészta, esetleg rizs, mint köret, mint inkább szénhidrát forrás, hús mérhetetlen mennyiségben, zsíradék mérhetetlen mennyiségben, és kis túlzással zéro rost. És, ez ilyen nagyon magyaros, amit mondtál, abszolút. Ez magyar. Igen.
És azt szeretném, hogy ha tudatosulna bennünk, hogy nem csak a paprika paradicsom létezik, mint rost, meg nem csak a zöld saláta létezik, mint rost. Bár hozzáteszem, ugye mániákusan mindig a D-vitaminra kanyarodom vissza, nagyon fontos azt tudni, hogy a zöld leveles sóska, spenót, verbéna, rukkola nagyon sok K1-es vitamint tartalmaznak. És ugye ameddig volt egy kiegyensúlyozott gazdaság, addig nem volt téma az, hogy oké, hogy adok D-vitamint, de miért nem működik. Kizárom mondjuk azt, hogy a máj az tökéletesen egészségesen működik. Hol a hiba? És nagyjából 2006-ban jutottunk el oda, hogy ez a K1 vitamin, ez valamilyen úton, módon átalakul K2 vitaminnel. És ezt sokáig nem tudtuk, mert nem volt téma, mert benne volt a béltraktusunkban. Létezik egy olyan baci a rendszerben, akit úgy hívnak, hogy Bacillus subtilis. És amíg humusz volt a talajban, ez a baci a gyökérzónán keresztül bekerült, vagy magán a gyökérzöldség felületén keresztül bekerült a táplálékláncba, és ott folyamatosan tudtunk K1, K2 vitamint magunknak csinálni, és ugye nagyon fontos, mert ugye a D-vitamin azt csinálja, hogy a bélből a kálciumnak, meg a cinknek például a felszívódását fokozza, de az, hogy menj az izomba, vagy menj az idegrendszerbe, na azt csinálja a K2-es vitamin. És ugye ez az egyetlen probléma, hogy ma már a legegyszerűbb módon én a magam részéről kifejezetten olyan típusú probiotikumokat szedek, ami tartalmazza ezt a Bacillus subtilis nevezetű baktériumot. Tehát nagyon sokféle probiotikum létezik a piacon, de amit tudnunk kell, hogy a jelenlegi táplálkozási szokásaink mellett a spóraképző baktériumok hiányoznak leginkább, vagy leggyakrabban a béltraktusból. És ezért látjuk azt, hogy nagyon sok termékhez például hozzáadják a K2-es vitamint. De ugye itt egyetlen egy dologra szeretném felhívni a figyelmet, hogy azoknál az embereknél, akik egy típusú, varfarin típusú vérhigító gyógyszert szednek, ott ezt nem szabad csinálni, mert felfüggeszti a vérhigítónak a működését, és ott amiért adom ezt a típusú gyógyszert, hogy ne képződjön rög a szervezetében, de mondjuk abban a K2-es vitamin bevitellel, mert én a D-vitamin hasznosulásomat javítani akarom, pont az ellentetjét csinálom, és mondjuk a saját sztrókomat meg tudom csinálni. Tehát ezeknél az embereknél mindig fontos az orvosi felügyelet, és akkor esetleg más típusú D-vitamin pótlási útnak a megtalálása. És ugye visszatérve akkor a rostokra, én azt szoktam mondani, hogy méltatlanul elfelejtjük például, mindig csak így télen, vagy esetleg még ilyen kora tavaszi időszakban szokott a magyar ember lencsét ezt enni. Nagyon szeretem. Én is. És azért is szeretem, mert írtó könnyű elkészíteni. Tehát nem kell hozzá órákat a konyhában állni. És jó, ugye sokáig kell főzni, de finom lesz, nem macerás. Ez az apró szemű vörös lencse, ez még áztatást sem igényel. Na. És nagyon rövid fővési idő mellett akár melegen, akár hidegen is fogyasztható, és hogyha egy jól megtermett adagot készítek magamnak, akkor gyakorlatilag a napi rostbevitelednek a jelentős részét meg tudod oldani. Egy körettel. És ugye amikor a dietetikai oktatásra beül valaki, én megértem, hogy számok, arányok, keresztszorzatokat kell számolni, tehát bonyolult, és így lejön az életről is a delikvens, és az, hogy ez engem nem érdekel, nem tudom megvalósítani, viszont hogyha így kirakom eléd, és végigvesszük ezeket a folyamatokat, akkor már egyértelműen látszik, hogy igenis a mindennapok során ezek kicsi idő meg energia ráfordítással megvalósítható. És én például itt van, nagyon szeretem például quinoa. Ő is azért írtó finom, meg azért jó mondjuk egy elfoglalt háziasszonynak az életében, mert hidegen, melegen egyaránt használható. Tehát elkészítem vacsorára mondjuk egy makréla mellé, növényi fehérjét tartalmaz, nem csak rostnövény, cserébe viszont másnap mondjuk egy salátára, ha ráhintem, akkor kontroll alatt tudom tartani a rostbevitelemet is, meg a szénhidrát bevitelemet is, meg a növényi fehérje bevitelemet is.
Mert ugye a másik probléma az, amit leginkább a trendekkel látok, ugye divat ma vegánnak lenni. És az a baj, ugye a vegán nagyon nehezen jut meg a 3-hoz. Van egy olyan zsírsav, amit úgy hívnak, hogy alfa-linolsav, alaként van rövidítve a termékeken, és általában a vegán életmódot folytató emberek ezt preferálják. Kendermagolaj, lenolaj, repceolaj. A gond az, hogy ahhoz, hogy működjön a szervezet, mert hogy miért fontos ez az omega-3? Mert minden sejtnek van egy ilyen kis elhatároló kerítés, amit úgy hívok, hogy sejtfal. Ha nincs bennem omega-3, ez a sejtfal nem működik jól. És ahol a legnagyobb deficit van, onnan jön a tünet. Tehát vagy memóriahiányos vagyok, vagy az izmom nem működik rendesen, vagy az érfal nem működik rendesen, és végigvehetünk az egész rendszeren. Tehát a vegánnak nagyon-nagyon fontos odafigyelni arra, hogy oké, hogy akkor növény és EPA meg DHA nem, mert hogy az állati eredetű, tiszteletben tartom. De akkor keresse meg azt a forrást, ami megfelelő módon tudja ezeket a zsíradékokat pótolni a szervezetében. És erre például írtó jó az algaolaj. Csak ezt is írtó nehéz beszerezni. Mi van akkor, hogyha nem viszünk be elég rostot? Mi lehet annak a következménye? Szedjük szét a rostokat. 2 funkció van. Az egyik a vízoldékony. Ilyen zselészerű, pektinszerű. Ezért szeretjük az almát és az alma pektint. Vagy ugye a magyar és az erdélyi konyhának kiemelt tényezője a csicsóka. A csicsókának az inulin tartalma. Én például, ha sokáig nem eszem, és csinálok magamnak, és állatmódjára túleszem magam, akkor konkrétan egy ilyen fél óra múlva ekkora lufi hassal ülök a vacsora asztalnál, mert teszi a dolgát az inulin. Tehát ő neki az a feladata, hogy a részint telítettségérzést okoz nekem, utána garantáltan evésre nem is gondolok, csak másnap reggel. Másrésztről szabályozza a vércukorszintemet és a zsíradékoknak a felszívódását. Van a másik típusú rost, ami vízben oldhatatlan, ő tulajdonképpen a szikletnek a váza. És én úgy szoktam hívni, hogy ő a seprű. Tehát ha belőle tudok sokat bevinni, megfelelő folyadék bevitel mellett, ő a salakanyagot széklet formájában, mint egy seprű, kipucolja a rendszerből. És ugye ez azért fontos, mert az, hogy nekem rendszeres legyen, beviszem, kiengedem a rendszerből. Ez is a bél egészségéhez, meg az anyagcsere egészségéhez az egyik legfontosabb tényező. És ugye itt jönnek képbe továbbra is a feldolgozott élelmiszerek, mert ugye az ultrafeldolgozott élelmiszerek előszeretettel ilyen hívószavakat tüntetnek fel a felületükön. Hoztam 2 terméket, mert ugye azt látom, amikor bemegyek mégis vásárolni egy ABC-be, hogy most már szinte majdnem eddig ugye a low carb, tehát a szénhidrát csökkentett, meg a zsír csökkentett, most trendivé vált az, hogy proteint tegyél, proteinnel és még proteinnel. És működik egyébként, mert ezt az apró kis szócskát oda teszik bármi elé, bármihez, azt viszik. Abszolút. Tehát én azt látom, hogy ez egy hívószó. Tehát, hogyha erősebb akarok lenni, izmosabb akarok lenni, fogyni szeretnék, és a rost meg a protein verseng. És ugye én magam is elkezdtem azon gondolkozni, és jót röhögtem magamon, hogy mondjuk a kezembe veszek egy ilyet, amire ugye még rá is van tüntetve, hogy nem tartalmaz hozzáadott cukrot. Hát isteni. Hát ugye megy a szénhidrátpara. Igen. Akkor laktóz és gluténmentes. Hát én már el vagyok olvadva. Egyre jobb. És ráadásul a proteint ugye aminosavak formájában elájulok, ez egy szuperprémium termék. Igen ám, csak ugye itt egy probléma van, kell-e egyáltalán neked ez a protein? Tehát oké, hogy ezt megiszom. Megkérdeztem volna. Oké, hogy megiszom és fitness modell leszek, de és az nem annyira trendi, hogy edd meg mondjuk ezt a lencsét, vagy edd meg mondjuk ezt a magas rosttartalmú kekszet, és akkor jó székleted lesz. Tehát ezt így nehéz szerintem egy reklámszakembernek eladni. De a másik probléma az, hogy ugye az ultrafeldolgozott élelmiszer hozza a profitot. Tehát ha én eleve ugye a rostot nehéz tárolni, mert a zöldséggyümölcs hamar megromlik. Aki forgalmaz, meg aki el akar adni, olyan cuccot keres, ami hosszan eltartható. A másik nagyon fontos tulajdonsága az, hogy addikciót okoz. Ha én rostot eszem, akkor egy olyan telítettségérzés költözik a testembe, hogy
majd egy olyan 6 óra múlva leszek újból éhes, ez alatt az idő alatt meg nem vásárolok. A proteinszelettel ugye az a baj, hogy oké, ha mondjuk a csokival hozom összefüggésbe, akkor mert most már vannak ilyen sztármárkák, aki előadja a sima régi cukros verzióját, meg a proteines verzióját, hogy elfogyasztás követően ideig, óráig, mondjuk fél óráig telítettségérzést okoz. De a benne lévő édesítőszer, meg a benne lévő adalékanyagok, azok elsődlegesen egy olyan függést okoznak, hogy ennek én vagyok az élő példája, egy sportversenyre készültem, ami egy testsúlyérzékeny sportág volt. Az elején töltenem kellett, a végén viszont nagyon megszorítottam a szénhidrátbevitelemet, mert szálkásodnom kellett. És rászoktam egy fehérjeszeletre. Írtó finom volt, az amúgy is energia megszorított testemben írtó jó volt, amikor megehettem azt az egy darabról. Tehát az volt nekem aznapra a kánaán. És elkezdtem beáldozni a teljes értékű étkezéseimet egy-egy proteinszeletért. És 2 megfigyelésem volt, elkezdtem puffadni, mert hogy feldolgozott élelmiszerként, vagy hidrolizátumként, tehát savófehérjeként tök másképp viselkedik a bélrendszerben, mint hogyha én természetes formában viszem be. És ez a baj ezekkel az italokkal, hogy persze bizonyos élethelyzetekben egy-egy rövid időszakra iszonyatosan jó lehetőséget biztosítanak, hogyha gyerek, mit tudom én, megy hétvégén egy versenyre, utazik, megromlik az, hogy ha én egy csirke mellett sütök neki, vigyen magával egy proteinséket. De ha állandósul ez az állapot, akkor pontosan a mikrobiomomtól kezdve teszem tönkre az egész felszívódásomat. És ugye, amit még látok, hogy valahogy a rostoknak a nagy ellenlábasa a szénhidrátpara lett. Mert ugye általában ezek a növényi rostok azért szénhidrát tartalommal is bírnak, és ugye annyiféle fajta diéta van így az elmúlt 20 évet, hogyha áttekintem. Ezek közül a diétákból egyetlen makrotápanyag úszta meg úgy, hogy senki nem kaszálta el, és azt úgy hívják, hogy fehérje. Innentől kezdve, amikor valaki változtatni akar, akkor tudja, hogy az az első, hogy emeljük meg a fehérjebevitelemet, ami nem biztos, hogy jó. Mennyi fehérjére van szükségünk? Ez is életmódfüggő, meg szervezetfüggő. Hogyha magamat nézem, akkor azt szoktam mondani, hogy alapnapokon egy ilyen 60 grammot eszem meg naponta. Segíts nekünk, hogy azt miben találjuk meg. Én jobbára ugye növényi fehérjéket szeretek fogyasztani, tehát én nagyon sok babót, lencsét, borsót eszem. Hetente 2-szer legalább eszem halat, ha nem többször. Nekem kedvencem például vacsorára a tőkehalmály, mert itt teljesen más formában található meg a D-vitamin. Tehát csukamájolaj versus tőkehalmály. A fehérje profilja meg a zsíranyagcsere profilja könnyen emészthetővé teszi, tehát ideális vacsora fehérjének, mert tudsz tőle aludni. És abban benne is van a 60 gramm? Benne. Tehát egy ilyen tőkehalmály konzerv, az elégséges fehérjét. Nem, ez így nem igaz. Tehát a fehérje tartalom az egy része a napi fehérjebevitelemnek, viszont omega-3 zsírsavból, meg D-vitaminból beviszem. Meg vagyunk. Tehát ez egy kicsit matekos, bár hozzáteszem, hogy azért azok a számok, amik a javaslatokban benne vannak, azok valamikor régen születtek meg. És nem biztos, hogy a mai kor emberére ezek valóban igazak. Mert belépett a képbe ugye a bélnyálkahártya nem megfelelő működése és a felszívódási zavarok, beléptek a képbe azok a vegyszerek, amik ugye a máj működését és a vese működését módosítják. Tehát itt is vissza kell csatoljak arra, hogy aki szeretne célzottan, egészségesebben élni, vagy megfelelő ásványanyag és vitaminutánpótlású étrendet kialakítani, az legalább mondjuk egy 12 hetes periódusra próbálja ki azt, hogy szakember segítségével mérek, változtatok, visszamérek. Hogyha nézőink közül valaki szeretne változtatni holnaptól, akkor mind változtasson, miből legyen több, rostból vagy fehérjéből? Rostból. Tehát az a fontosabb. Abszolút, sokkal fontosabb. Amiről a legelején beszéltünk, hogy keresd meg, hogy hol nem működik, és azt állítsd vissza. Tehát ne egy probléma után loholj és pótolj, hanem próbáld meg azt, hogy
javítod a hasznosulást, javítod annak a felületnek a működését, meg megetetted azokat a kicsi lényeket, akik ugye mikrobiom formájában veled együtt élnek, és a rosttal őket eteted meg, és ők innentől kezdve olyan anyagokat kezdenek el gyártani, ami gyulladást csökkent, ami felel azért, hogy a bél megfelelően mozogni tudjon. Tehát állítsd helyre az ökológiai egyensúlyt a testedben. Ez a legfontosabb. Mert hogyha ez megvan, akkor az a szerteágazó folyamatsor, ami ennek a hibájához köthető. Mert ugye oké, hogy most itt per pillanat vitamin hiányokról vagy deficitről beszélünk, de hogyha ez a funkció nem működik, és mondjuk olyan genetikai programon van, ami bizonyos betegségekre engem hajlamosít, akkor ebből lesz a 2-es típusú cukorbetegség, a túlsúly, a magas vérnyomás betegség, az autoimmun betegségek, notabene a rák. Sokkal fontosabb lenne, én azt gondolom, hogy a társadalmi szinten a rostbevitel fontosságáról beszélni, és elérhetővé tenni ezeket a természetes forrásokat. Ugye nagyon trendi azt is mondani, hogy mert a mediterrán diéta. És nekem a mediterrán diétában van egy kedvenc növényem, ezt úgy hívják, hogy articsóka. Sejtettem, hogy ezt fogod mondani. És egy elképesztően zseniális rostnövény. Ugye sokféle módon elkészíthető, egy adagja dupla annyi rostot tartalmaz, mint mondjuk a brokkoli, amit ugye előszeretettel itt mi Magyarországon lefoljázott, agyonpermetezett formában szeretünk fogyasztani, és jelentem az én kiskertemben nő. Tehát a jelenlegi magyar éghajlati viszonyok mellett, mint a gaz úgy nő. Vannak olyan kékzónás területek, amelyek olyan országokban vannak olyan helyen, akikről nem gondolnánk így első blikre, hogy ők egészségesen étkeznek. Szardínia. Igen. Eszik a tésztát, mint az állat, már bocsánat. Én is, ha ott vagyok, imádom. Én is. Pizza, tészta, még isznak is hozzá. Igen. Mi a titok? Más a gabona. Közben még, bocsánat, nagyon karcsú és fit embereket látunk az utcán. Igen. Más nutrigenetika. Tudomásul kell azt venni, hogy vannak genetikai adottságaink. Másképp dolgozzuk fel. Itt is én szeretek saját tapasztalatokat megosztani, mert én azt szeretem, hogyha valaki az én káromon tanul, tehát az én tudásomat adom el. Fitnessipar, csirkerizs, töltésre zseniális. De amikor fogyni akarsz, a magyar nutrigenetikával ne aristed, edd a burgonyát. És ugye mindenki meghökkent, hogy úristen, mindenkinek azt mondom, hogy ha ráadásul az héjában elkészített burgonya, akkor már a rostoknál járunk, és még inkább egészségesebbé tudjuk tenni ezt az ételt, ami mellé elfogyasztjuk. A másik nagyon fontos dolog, visszatérve a kérdésedre, hogy más a búzának az összetétele, a pulyai liszt az elképesztő, és szerintem egy különleges értéket képvisel a gabonák körében, és más a technológia. Tehát mi magyarok előszeretettel fogyasztjuk ezeket a 4 vagy 8 tojásos klasszik tésztáinkat, tocsog valamilyen szószban, meg hozzáadunk még előszeretettel tejfölt, tejszínt, tehát valami jó kis zsiradékot, ne csodálkozzunk a túlsúlyunkon. Ott ugye a pesto, és mellette mindig általában valamilyen halétel szokott. Vagy megcsinálja articsókával, vagy megcsinálja bármilyen más zöldséggel. Vagy egyszerűen csak egy fenyőmagos zöld pestóval elfogyasztja. Ráleszel egy kis parmezánt, aminek kiemelt fehérje pótló értéke van. Tehát ne hiányoljuk mondjuk egy pestós tésztáról a húst, mert ugye ami még nagy probléma, hogy fehérjepótlás címszó alatt csak hús. Nem. A pecorinónak és a parmezánnak is elképesztően magas fehérje tartalma van. És akkor rögtön megvan a válasz, hogy okosabban esznek. Picit térjünk vissza a vitaminokhoz és a táplálékkiegészítőkhöz, mert bár nyilván ez az üdvözítő, amit mondtál, hogy kiskert és magadnak, de nem mindenki teheti meg. Persze. És nagyon sokan kénytelenek bemenni, levenni a polcról és így pótolni. Mit nézzünk? Tehát mi az, amivel nagyon mellélőhetünk, és akkor eszembe jutott még egy, reményeim szerint keveseket érint, hogy van, aki gyógyszert szed, és úgy szeretne mellé vitamint vagy táplálékkiegészítőt. Ennek mi a veszélye? Az első kérdésedre válaszolva, ugye
mit nézünk, most sokan fel fognak hördülni, de ez a véleményem. Ugye a biogazdálkodásból származó ételt kell választani. Ami nem azt jelenti, hogy hiszek abban, hogy létezik biogazdaság. Ha viszont azt a koncepciót gondolom végig, hogy sokkal kevesebb ártalmat, vegyszert, permetszert, gombaölőt viszek be a szervezetembe, akkor az már megérteti azt a fajta célt, hogy vedd a biót. Keresd a gazdát. Mert ugye nagyon fontos az is, hogy az étel felületén, meg az ételben baktériumok vannak, meg egysejtűek, meg gombák, és ha visszatérünk arra, hogy a bél egészsége, azért mondja mindenki, hogy egyél 60 kilométeres körzeten belülről. Nem csak azért, mert ugye a farmtól az asztalig terjedő időszak rövid, hanem azért is, mert ugyanabban a csíra környezetben élünk. Tehát, hogyha én egy olyan bacival találkozom, ami nem feltétlenül rossz, csak mondjuk ide utazik nekem Afrika északi részéről. 5000 kilométerre érkezik. Így van. És ugye a klasszik példa, miért kell perui elfonyát enni nekem? Tehát ettől gutaütést tudok kapni. Féléretten szedik rá, az már nem az a minőségű étel, a rektin tartalmától kezdve, más dolgokról nem is beszélve. A szállítás során nem tudom, mi történik vele, nem tudom, hogyan tárolják. Csomó olyan bizonytalansági tényező, ami magának az ételnek az értékét rontja. És hogyha megkeresem a hozzám közelít, akkor onnantól kezdve a minőséget, meg a vitamin mennyiséget is fogom tudni biztosítani. Meg be tudok kopogni az ajtaján, hogy létszi, mutasd meg, hogy csinálod. Milyen vegyszert használsz? Milyen gombaölőt használsz? Mivel eteted az állatot? Ugye számomra egy picit az átverés, ez a tojás kapirgálós csirke esete. Ugye hoztam ide tojást, mert ugye itt azt mondjuk, hogy egy tojás sárgában nagyjából egy ilyen 30-50 nemzetközi egység D-vitamin van. Tehát a tojás sárgája írtó fontos. De nem mindegy, hogy milyen tyúknak, milyen tartásból. És ugye itt az állati takarmányozás egy írtó fontos dolog. Mert hogyha az állat mondjuk szemes takarmányt kap kiegészítésként, és abban mondjuk olyan gabona van, akár kukorica, akár bármi más, ami GMO-s, akkor innentől kezdve ez a termékében is megjelenik. És lehet, hogy mondjuk, ha beméretjük ezt a tojást, ebben az egy darabban, mondjuk elenyésző, mert egy kritikus határértéket nem lép át. De ha én rendszeresen azt teszem, akkor az onnantól kezdve már, mint ártalmas hatás, megjelenik majd az én mindennapjaimban és a szervezetemben. Tehát ezért fontos az, hogy találjuk meg azt, ahonnan az étkezésemnek mondjuk a 60-70%-át tudom biztosítani, és akkor ez a fennmaradó 30-40 lehet az, amikor időhiányra vagy lehetőségnek a hiányában jöhet az ultrafeldolgozott élelmiszer. Ha téged megkeres egy, milyen életkort mondjak, 40-50 körüli férfinő, bár tudom, hogy e között is van különbség, és azt kérdezi, hogy doktornő, mit szedjek, akkor te mit mondasz neki? Mérjük meg. De viccen kívül. Tehát ez furán hangzik, de nem látok be. Tehát annyi változó van, ami befolyásolja ezeket az értékeket. Mindenkire más hatással van az alvás megvonás, más hatással van a jetlag, más hatással van az alkoholfogyasztás, más hatással van az, hogy pontosan ez az ultrafeldolgozott élelmiszer éppen milyen arányban tartalmaz repceolajat, ami mondjuk gyulladáskeltő hatású. Tehát ez egy black box. Egyébként mennek így hozzá? Tehát van, aki már feltette ezt a kérdést? Van. Tehát egészségesebb szeretnék lenni, jobban szeretnék sportolni, és ebben az esetben is mindenkinek azt mondom, hogy húzzunk egy vonalat, és tekintsük át. És az kétségtelen tény, és ez engem is zavar, meg engem is bánt, hogy ez nem az általános labort jelenti. Mert hozzák nekem a laborokat, elmentem házi orvoshoz, csináltattam egy nagy labor, doktornő, legyen kedves segíteni, és azt kell, hogy mondjam, hogy erre nem tudok véleményt alapozni. Tehát át kéne gondolni azt is, hogy ha egészséges társadalmat akarunk, akkor hogyan lehetne olyan szűrési csomagokat kialakítani,
ami mondjuk évente egy alkalommal a társadalombiztosítás terhére lehetőséget ad az arra vállalkozónak, hogy újraépítse az életét. Mert azért ez hosszú távon kifizetődik. Tehát nem mindegy, hogy vérnyomáscsökkentőt szedek, vérzséscsökkentőt szedek, cukorbetegség elleni gyógyszert szedek, megvakulok, stb. Mert ez költségben is írtó nagy terhet jelent. Ez egy őrült jó dolog lenne, amit most mondtál. Én nagyon szeretném, hogyha ez egyszer megvalósulhatna. Hát egyrészt ugye lehet, hogy amit szedünk, annak a 70-80-90% a kidobott pénz. Egyrésztről. Másrészt meg lehet, hogy teljesen mást kéne, és még egészségesebbek lennénk, még jobban abszolút éreznék magunkat. Mi az a táplálékkiegészítő, amit a legtöbben teljesen fölöslegesen szedünk? Van ilyen? Én azt gondolom, hogy vannak. Én picit így vagyok a kollagénnel. Azért mondom, mert hogy hál' Istennek most már a technológia megváltozott. Tehát leginkább ezt egy ilyen 5 évvel ezelőtt éreztem. És most is kevés az információ. Tehát itt is a kényelmi faktor a döntő. Nagyon sok esetben látom azt, hogy kapszulákban bíznak. Holott az a fajta kollagénpeptid, ami valóban hatékonyan működik, és por formájában ugye kerül forgalomba, azt nagyon keveseknél látom. Mert mindenkinek valahogy a tablettához, meg a kapszulákhoz. Könnyebb, egyszerűbbek. Így van, könnyebben utazok vele. Igen. Itt viszont azt kell, hogy mondjam, hogy itt is érvényes az a mondás, hogy nem lehet egy kapszulába betenni. Tehát dönthetsz úgy, hogy beveszel 6 kapszulát egy nap, vagy dönthetsz úgy, hogy egy megfelelő mennyiséget viszel be por formájában, és mondjuk az csak egy teáskanálnyi mennyiséget jelent, de hát nem lehet belepréselni, vagy egy ekkora kapszula lenne annak a végén. De egyébként a kollagén, ahogy az idő halad előre, szükségszerű, hogy pluszban bekerüljön a szervezetünkbe? Abszolút. Én ugye Eat First, alapleveket lehet enni, sőt alapleveket lehet venni is, aminek nem csak az a hatékonysága, hogy kollagén jut a szervezetembe, hanem a nyálkahártyáimat, a bélflórámat is támogatom vele. Tehát ahogy azt mondom, hogy egyél kovászos kenyeret, mert az a savtartalom, amit ezzel beviszel, gyakorlatilag állandóan egy fertőtlenítő hatást jelent a rossz kórokozókkal szemben. Tehát ezért is kevesebb volt rég. Ez egy természetes antibiotikum, egy olyan környezet. De utána foglalkozz azzal, ha mégis ártalomért, ahogy ugye lehorzsolom, és akkor valamilyen hámosító, pantenolos kenőccsel bekenem, na, a gyomornyálkahártyának ez az alaplé. A legegyszerűbb, legolcsóbb, olyan ásványanyag és vitamin tartalma van, hogy nagyon sok táplálékkiegészítő felveheti vele a versenyt. Vagy hogyha mégis termék mellett döntesz, akkor keresd a peptid típust, halkollagén, peptid, marha kollagén, peptid. Amire még érdemes figyelni, hogy mi a cél. Ha bőrhajköröm, akkor a kollagénnek az 1-es meg a 3-as típusa. Ha porc, akkor meg a 2-est keresd. És van egy olyan rövidítés a termékeken, hogy a nem denaturált, UC. Ez azért fontos, mert másképp működik akkor a 2-es kollagén, és akkor ezt érdemes a porc és az izületi rendszer, illetve az inaknak az állapotjavításához használni, illetve vannak azok a boosterek, amik a saját kollagénképzésedet, mert ugye saját magunknak is képzünk kollagént, a saját kollagénképzésünket támogatják. Szedj egy C-vitamint, Akartam mondani, egy kis C-vitaminomat elfelejtettük. Igen, szedj egy C-vitamint, szedj biotint, szedj szelént, cinket, mert ezekkel támogatni tudod a saját termelési folyamataidat. Húsleves. Tökéletes. A legjobb. Anyukám húslevese különösen. Az pláne jó, mert hogy ez ugye nem egy úri huncutság, hanem ez valós, tényszerű, tudományosan bemért adat. Amikor édesanyád odaállt, és rád gondolt, és a szeretetével főzte azt a levest, annak az energetikája ott van abban a levesben. Tehát az édesanyád szeretetén keresztül jobban gyógyítám az a leves, mintha csak megveszem az alaplébárból. És ez egy olyan tudás, ami azt gondolom, hogy a mai világban sajnos azt látom, hogy kikopóban van. És a gyerekeink isszák meg a levét. Tegyük fel, hogy nagyon egészségesen étkezem. Valahogy úgy, ahogy te most próbálsz a kis kerteddel, akkor igazából sem plusz vitaminra, sem plusz táplálékkiegészítőre nincs szükségem? Alapintenzitású életet élsz, akkor meg tudod oldani, hogy de kiskerttel? Kiskerttel, hogy kevés, tehát magnéziumot, D-vitamint, cinket,
omega-3-at. És ugye mi még, mert mi már azért a B-oldalt tapossuk, mi még azt gondolom, hogy kreatint kell, hogy szedjünk. Erről akartalak kérdezni. Mert hogy ugye a szarkopénia jelensége, tehát hogy az izmunk a legerőteljesebb törekvéseink ellenére is hajlamos ugye a leépülésre, az ellen kiváló védelmet jelent. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez az egyik legtöbbet kutatott, legzseniálisabb természetes teljesítményfokozó. Ő egy ilyen 3 aminosavból álló aminosav származék, amit saját magunknak is csinálunk, de pontosan azért, mert hogy a megváltozott környezetben másképp élünk, mint 30 évvel ezelőtt, ebből pótlásra van szükségünk. És ugye a teljesítményfokozó hatása, ami miatt ennyiszer kutatták, az ugye a sportban mutatkozott meg, hiszen az elsődleges hatása az, hogy a robbanékonyságot meg az izomerőt fejleszti. Tehát ha te gyorsabban akarsz futni, vagy lemész a konditerembe, van egy erős sorozatod, és te csak 6-ot tudsz kitolni, de 8-at szeretnél, ahhoz kiváló. A kreatin az szteroid? Nem. A kreatin aminosav származék, viszont ugye azáltal, hogy az izomnak az erejét, a robbanékonyságát, meg az izom tömeget tudom vele befolyásolni, ezért minél izmosabb vagy, annál erősebb vagy, tehát annál nagyobb teljesítményre vagy képes. És ugye egy írtójó tulajdonsága, hogy úgy tudja a vizet megkötni, hogy bemegy az izomsejtbe, és azt mondja a folyadéknak, hogy gyere ide be. Ez ugye azért jó, mert amikor belenézek edzés után a tükörbe, rögtön ott van a tükörképen, vagy kerekebb. Tehát a motivációm elkezd megerősödni. Másrésztről, hogyha hidratált közegben zajlik magának a fehérjének a felépítése, tehát az izomfejlődés, az a legideálisabb. És ugye ma már tudjuk azt, mert ugye mindig vannak hullámok, hogy egyszer imádjuk, egyszer nem szeretjük, és félünk tőle, mert azt gondoljuk, hogy mellékhatásokat okoz, de ma már tudjuk, hogy ha valaki vizsgázik, vagy valaki akár a hivatásából, akár stresszből adódóan keveset tud aludni, a kognitív funkcióinkat és a reakcióidőnket tudjuk vele javítani, hogyha kreatint szedünk. Vagy azt is tudjuk, ugye nagyon sok neurodegeneratív betegség van, ami ugye az idegrendszeri leépülés kapcsán azért elég méltatlan emberi állapotokhoz vezethet. Például Parkinson kapcsán, Parkinsonban rendszeresen szedett kreatininnel a betegség progresszióját lassítani lehet, ami nem egy utolsó szempont egy beteg és a családja életében. És én azt mondom, hogy ha valaki tőlem azt megkérdezi, hogy izmosabb, először fittebb szeretnék lenni, akkor ne a fancy dolgok irányába menjünk el, ami nagyon gyakran megbízhatatlan, meg átláthatatlan, hanem válasszuk az egyszerű, de tökéletest, és ezt úgy hívják, hogy kreatin monohidrát. És ugye itt is rengeteg termék van a piacon. A jó minőségű termék az olyan, mint a kenyér. A kenyéren is, ha jó az a minőség, azon van liszt, víz, meg só. Hello! Jó minőségű kreatin monohidrát, összetevő 100% kreatin monohidrát. Amit érdemes még figyelni, hogy milyen formában. Ugye van egy német szabadarom, ez a CreaPure, ami olyan mikronizált szemcsenagyság, ami könnyen oldhatóvá teszi. És ez azért nagyon fontos, mert kiül a folyadék aljára, és nem mindenki szívesen fogyasztja el, vagy nem a megfelelő mennyiség kerül be az ember szervezetébe, és akkor elmarad a megfelelő hatás, illetve nagyon sok mellékhatást okozhat. Tehát, hogyha mondjuk egy megbízhatatlan gyártó, aki mondjuk az alapanyagot a távol-keletről veszi, ahol azért elég sok nehéz fémszennyeződés kerül be a termékbe, és nem ez a mikronizált vegyület, és így fogyasztjuk el, és mondjuk ő éppen egy gyors töltésben van, ahol relatíve naponta 4 alkalommal 5 grammokat szednek be, annak borzasztó gasztrointesztinális mellékhatásai vannak. Elképesztő gyomorfájdalmuk van, elképesztő hasmenéssel, tehát erre nagyon érdemes figyelni. A másik, hogy ne higgyünk a reklámszövegnek. Mert vannak ezek az előkevert blendek, amik az összetevők között vannak. Tisztelet a kivételnek, de azért én azt gondolom, hogy azért ezeknek a többsége az inkább egy reklámfogás. Törekedjünk az egyszerű, de nagyszerűre. Mi az a legnagyobb tévhit, amit
azonnal kitörölni mindenki fejéből táplálékkiegészítővel, vitaminnal kapcsolatban? Hogy létezik ideális multivitamin. Nincs. Tehát... Ez egy varázsszó egyébként, amit megeszünk. Így van. Tehát ez a magunk megnyugtatása. Ami akkor... Olyan, mint a kombinált fogó, bocsánat. Mint a kombinált fogó mindenre és semmire. Universal. Igen, és akkor bevettem, nem kell vele foglalkozom, tudok mással foglalkozni, de egyre rosszabbul érzem magam. Tehát itt is azért vannak az alapanyag átgondolásán kívül olyan trükkök, hogy azért az esetek nagy részében a megfelelő minőség az multipak. Mert ugye nagyon gyakran látom azt, hogy egy felsorolásban szerepel a cink, a magnézium, a kalcium, a vas, és még sorolhatnám. És ugye vannak olyan társítások, amik egymás hatékonyságát kifejezetten rontják. Vagy ahogy az előbb mondtam, nem fér bele. Tehát a jó termék az igenis különálló egységekből épül fel, megfelelő időzítéssel, nem mindegy, hogy étkezés előtt vagy edzés után veszem be. Visszatérve a kreatinra például, ott kifejezetten azt szoktam tanácsolni a kreatinszedő pácienseimnek, hogy edzés napon, edzés után vedd be. És lehetőleg szénhidrátot vagy fehérjét tartalmazó, ilyen edzés utáni úgynevezett post-workout snack kapcsán, mert még jobban tudod növelni az ő hatékonyságát. El tudom képzelni, hogy velem egyetemben, gyorsan hozzáteszem, vannak most olyan nézők, akik rádöbbennek, hogy atya úristen, egy csomó dolgot fölöslegesen szedtem. Mit javasolsz nekik? Kell húzni egy vonalat, és nem kell feltétlenül orvos segítségét kérni, bár jó. Tehát van nagyon sok életmód tanácsadó, aki ebben írtó jól tud segíteni, de szembesüljünk azzal, hogy eddig mi volt. Tehát tegyük ki magunk elé az asztalra egy sorban, vegyünk elő egy papírt és ceruzát, vagy aki Excel táblázatot szeret használni, akkor bele az Excelbe, és nézzük meg, hogy miből mennyi, milyen áron. Tehát szembesítsük magunkat azzal, hogy mekkora hasznot kaptunk, milyen esetleg nem feltétlenül haszon, vagy esetleg kár mentén. De amivel nem tudunk tévedni, csak hogy jól értjük-e, magnézium, omega-3, D. A D, hogyha az ajánlásokat követjük. Kreatin. Van. És nagyjából itt van vége. C. Én azt gondolom, hogy ebbe a pakba még beletartoznak a B-vitaminok, tehát a vízoldékony vitaminok, mert Magyarországon egy nagyon nagy problémát jelent a tiaminnak, a B1-es vitaminnak a hiánya, ami az idegrendszer működéshez ugyanolyan fontos, mint akár a vérképzéshez, meg a homocisztein anyagcseréhez, a B12 és a folsav. Tehát én azt gondolom, hogy azt is érdemes szedni, de itt is ugye hangsúlyozom, hogy szerves formában és megfelelő arányal B1, B6, B12, B9, stb. És hogyha ezeket megkapja a szervezet, akkor ásványanyagok jönnek, mert Magyarország cinkhiányos, és jódhiányos. De ez már vérvétel. Nem, a cink az még nagyjából ez is mehet, mert a jelenleg forgalomban lévő készítmények úgy körülbelül 10-20-25 mg cinket tartalmaznak, avval hibát vagy túladagolást nem tudsz elkövetni, de azt gondolom, hogy az összes többinél már érdemes mérni, visszamérni. Mivel veled kezdtük nagyjából, második vendégünk voltál, viszont mindenképpen veled zárjuk ezt a sorozatot, az első évadot, ezért azt gondolom, hogy illendő, hogy megkérdezem, hogy neked mit jelent az a mondat, hogy győzd le az időt? Tudást. Rendkívül sok adat áll a rendelkezésünkre. Tehát a Hugo program az egész humán genetikát kicsontozta. Tehát már tudjuk azt, hogy nagyjából ideális környezeti és működési feltételek mellett időm lenne 120 évig élni. És ugye B-oldalas vagyok, én szembesültem azzal, hogy kevesebb van előttem, mint hátra, és ezt kikérem magamnak. És én most már ott tartok az életemben, hogy én mindent megteszek azért, hogy ezt a 120-at elérjem. Mert az emberi test alkalmas arra, hogy 120 Mert az emberi test alkalmas rá. Sőt, ugye a jelenlegi egészségügyi kivizsgálási módszerek, meg lehetőségek mellett nagyon sok olyan terápiás lehetőség van, ami nem gyógyszeres. Vannak fényterápiás lehetőségek, oxigénterápiás lehetőségek, vitaminterápiás lehetőségek, amivel a mindennapok stressze és a stressz által megrövidített élettartam korrigálható. És ez nagyon fontos.
És mindezt úgy, hogy én, ahogy öregszem, egyre inkább azt hiszem, hogy egy csodálatos regenerációs készség van belénk kódolva. Csak nincs meg az a tudás, amivel ezt kihasználjuk, viszont az, amit megeszünk, meg az, ami ér minket, az pont azt a célt szolgálja, hogy ezt a regenerációs hatást blokkoljuk. És ezért van az, hogy 40 évesen stroke-kal, 2-es típusú cukorbetegséggel, magas vérnyomással fekszenek fiatal emberek a kórházakban. És ez nem jó. Tehát ilyen értelemben nem egy butácska mondat, ami főszlogenünk, hanem igenis van értelme, mert az idő, még egyszer mondom, ilyen értelemben legyőzhető? Abszolút. A legjobb címet találtátok meg a challenge-nek. És erre nagyon nagy szükség van. Mert ez a fajta tudás, ez szúnyad, csak éppen ugye én orvosként szembe találom magam azzal, hogy az, amivel én foglalkozom, az ma nem trendi. Mert az a trendi, hogy kiszolgáljak gyógyszergyártókat, és gyógyszert írjak fel. Tehát én mindig azt szoktam mondani, én azért tettem le a Hippokratészi eskümet, és azért lettem orvos, nem azért, mert meg akarok valaki gyógyítani, hanem nem engedem beteggé válni. Mert tudom, mert megtanultam a biokémiáját. És látom, hogy akár mondjuk egy 2-es típusú cukorbetegségnek milyen gyalázatos életkimenetele lehet. Tehát a mai világban vezető vakság, halálok, a szerzett vakság, ami a 2-es típusú cukorbetegség retina szövődménye. Vagy a levágott lábak, vagy a dializált emberek. Én nem ezért lettem orvos. Én azért lettem orvos, hogy igenis tudom azt, mert megtanultam, meg képzem magam, hogy megismerjem ezeket az új ismereteket, és ebben írtó sokat segít nekem a mesterséges intelligencia. Tehát én az orvos vagyok, aki kifejezetten szeretem, ha úgy jön hozzám a beteg, hogy előtte egy kis ChatGPT-s diskurzus folytat. Engem az nem zavar. Sőt, inspirál, meg én bemerem vállalni, fiataloktól állati sokat tudok tanulni. Mert hogy ennek csak így lenne szabad működnie. Helga, nagyon szépen köszönöm, én nagyon sokat kaptam tőled, remélem, hogy a nézőink is így gondolják, én meg tőled. És remélem, hogy folytatjuk. Én is nagyon köszönöm remélem. Szépen még nagyon egyszer. szépen köszönöm.